Halló, tessék. Jó napot kívánok, Szányi Erika vagyok a Televitamintól, Nagy Ambrusnét keresem. Tessék, én vagyok. A Lipcseiné Katona Györgyivel szokott ön beszélgetni, és Vitalmax tablettát szokott tőlünk vásárolni. Most vettem éppen. Azért kerestem egyébként, hogy egy kicsit beszélgessünk a tapasztalatokról, hogy hogyan érzi magát a Vitalmax-tól, milyen javulást tapasztalt az egészségével kapcsolatban, mióta szedi ezt a termékünket. Hát már most egy dobozzal használtam 60 szemet. Igen, az 2 hónapra elvileg. Igen. 2 hónap alatt fogyott el. És milyen tapasztalata van? Hát jobb a közérzetem. Most voltam vérképet csináltatni. Nagyon jól lett minden. Úgyhogy meg vagyok vele elégedve. Akkor az orvos is végül is látja, hogy teljesen jók a vérképek. Igen. Minden rendben van. De Tára nem tudja, hogy én azt szedem. Hát van, amikor nem is szabad elmondani neki egyébként. Hát. Valamelyik orvos nagyon a szívére tudja venni, hogyha valaki önállóan is foglalkozik a saját egészségével. Hát azt mondta, hogy jó a vérkép, úgyhogy most 6 hónap múlva kell menni vérvételre. Eddig milyen sűrűn járt? 3-4 havonta, 2 havonta, mikor, hogy nem egy Mivel volt probléma a vérképben? Hát a cukor egy kicsit magas, de úgy, hogy nem. Most akkor optimalizálódott végül is a vércukorszint is. Igen. Hát a cukor az ingadozó nagyon, ugyanúgy, mint a vérnyomás. Ahogy a vérképet csináltattam, előtte 1 hónappal kezdtem el szedni a gyógyszert. 1 hónappal előtte. Hát ez nem gyógyszer. Na de 1 hónappal előtte szedtem, most annyit változott. Ennek nagyon örülök, hogy akkor így javulnak a dolgok. Jó. Nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Annyit szeretnék még megkérdezni, hogy referenciaként felhasználhatjuk-e ezt a felvételt? Igen. Jó, rendben. Nagyon szépen köszönöm, további jó egészséget és kellemes időt kívánok.